2015-ben Magyarországon 4. alkalommal állnak rajthoz a világ legjobb kettes fogatai. A helyszínen több mint 40 éves fogathajtó tradícióval, 22 település együttműködésével az összefogás jegyében. Fábián Sebestyén, Kinizsi Park. 2015. szeptember 9-től 13-áig kettes fogathajtó világbajnokság. 17 nemzet, 80 versenyző. Olaszország, Németország, Spanyolország, Hollandia, Magyarország, Szlovákia, Lengyelország, Svájc, Svédország, Románia, Franciaország, Finnország, Dánia, Egyesült Államok, Csehország, Ausztria, Argentína. Több mint 250 ló a világ minden tájáról. Díjhajtás, Precizitás, pontosság, tökéletesség. maratonhajtás, Erő, lendület, bátorság. akadályhajtás, Összhang, harmónia, finomság. világbajnokok viadala Magyarországon. Gyorsaság, kihívás, izgalom, siker, öröm, büszkeség. Találkozzunk 2015. szeptember 9-től 13-áig a magyar fogathajtás világra szóló ünnepén. Szurkoljunk közösen a magyar fogathajtó válogatottnak. Hajtsunk együtt a győzelemért! Részletes információkért várjuk Önt a kettes fogathajtó világbajnokság hivatalos honlapján www.fogatverseny.hu.